és még mindig szól, de így majd lefogom. Na, azért ez úgy hangos volt, nem? Mindenkit szeretettel üdvözlök, és abban a megtiszteltetésben van részem, hogy egy ilyen rendhagyó zeneórát tarthatok nektek. Engem Gót Tamásnak hívnak, és a Pannon Filharmonikus zenekarban zenélek, főállásban, mint látható, ütőhangszereken, illetve az ütőszólamot vezetem. És nekem van egy történetem, mert igazából azt mondták, hogy tartsak egy órát, de általában az iskolában tudjátok, hogy mindenki unatkozni szokott, online meg aztán pláne, de nekem is van egy olyan történetem, amit így el szeretnék mesélni, tehát nem órát fog tartani, hanem mesélek. Az első az a saját mesém lesz, hogy én miért is ülök most éppen itt. Azért ülök itt, mert én is olyan kis izgága gyerek voltam, mint ti. Olyan másodikos koromban úgy döntöttek a szüleim, hogy beiratnak zeneiskolába, amit nagyon szerettem. Aztán kipróbáltam a zongorát, amit egészen a Zeneakadémia végéig püföltem, de hát soha nem maradtam meg a fenekemen. Úgyhogy közben el szerettem volna kezdeni fuvolázni, aztán állítólag azt mondták, hogy nem jó hozzá a szám, aztán közben elkezdtem trombitálni, hobbi szinten gitároztam, és mivel a zongorával majdnem megegyezik az orgona, csak ott lábbal is lehet mindenfélét mahinálni, ezért orgonálni is kezdtem, stb. Rengeteg minden dolgot kipróbáltam, és aztán, amikor jött a 8., akkor képzeljétek el, hogy egyszer csak elkerültem egy gimnáziumba, ahol nem éreztem jól magam, mert valami nem stimmelt. És aztán az egyik Mikulás napján volt, amikor elsős gimnazista voltam, ezt most 9-esnek mondják, mert én már elég idős vagyok ehhez, akkor a akkori 9-ben jött a szolfés tanárnénem, és azt mondta, hogy van egy bácsi, aki ütőhangszereket tanít, én meg nem is tudtam, hogy létezik ilyen, hogy ütőhangszereken is lehet játszani, illetve mindig szerettem volna, mert nyilván kiskoromban az összes serpenyőt, meg lábos, meg fedelet szétvertem én is, és azt mondta, hogy aki zenébe így ügyeskedik, az szívesen meghallgatná. Pláne aki zongorázott is, mert van olyan ütőhangszer is, amit picit hasonlít a zongorára. Hát én rögtön kedvet kaptam ehhez az egész dologhoz úgy, hogy egyszer csak kinyílt előttem egy ajtó, és nagyjából így ezt lehetett látni. Nem teljesen, de valami ilyesmiket lehetett látni. Csupa érdekes, csillogó, villogó, pici, nagy dolog, és valahogy én így itt maradtam. Úgyhogy ebben a rendhagyó ilyen kis tanórácskába, valahogy ezt szeretném bezsúfolni, hogy az összes hangszert így valamelyest megmutassam. Nem biztos, hogy mindenről tudtok mindent, úgyhogy inkább ilyen kis szakmai titkokat és ilyen meséket árulnék el nektek. És picit szeretném, hogyha az óra végére nagyjából így benne maradnátok ebbe, mint ahogy én is, egy picit. Illetve mivel a 21. században élünk, YouTube, Google rá lehet keresni, ami mondjuk tetszik, és megmarad bennetek ebből a kis fél háromnegyed órácskából, arra rá lehet keresni, esetleg ki is lehet próbálni, keresni engem, bárkit, aki ért hozzá. Úgyhogy először most ezt a dobfelszerelés picit szétszedjük, mert, mint említettem, a szimfonikus zenekarban dolgozok, és általában ez az a hangszer, amit így a tévében látunk. Mi meg ezt szét szoktuk szedni, és ezt fogom most nektek bemutatni. Szóval, amit említettem, ez egy ilyen, hát hogy mondjam, egy ilyen dobfeszerelés az mindig más szokott lenni. Van, akinél több ilyen dob, direkt most nem mondom a nevét, hát ha ismeritek, ilyen dobokkal van körbe bástyázva, van, akinél sokkal több ilyen karácsonyfaszerű cintányér van, stb. De van három alaphangszer ennek a dobfelszerelésnek nevezett ilyen setupban vagy halmazban. Az első az rögtön így láthatjátok, hogy két darab verővel szóltatom, meg kettő darab kézzel, jobb esetben, és ez itt középen látható. Picit megemelem azért. Ő egy fatestű kis dob, a hivatalos neve a kis dob, egyébként pergőnek vagy pergődobnak is szokták mondani. Egy picit megmutatom, hogy ez hogy szól. Sőt, hiszen a mesém az onnan kezdődik, hogy zene, és az ilyen ricsajos dolgok, azok általában mondjuk a katonazenekarban is elő szoktak fordulni. Nyilván nem a szájharmonikát fogták oda a katonazenészek, és azzal masíroztak a csatába, hanem hangos hangszerekeltek nekik, tehát harsona, trombita, tuba, nagy hangerő. Ütőhangszereknél nyilván ez a hangerő nem sokat képvisel, viszont mondjuk ez a pergődob, aminek ilyen recsegős hangja is van, az már sokkal jobban megszólalt egy ilyen,
egy nyílt téri közegben. Na most picit kimegyek ahhoz a másik hangszerhez, mert ezt picit jobban látjátok, már is láthatjátok, ha alaposan figyeltetek a másik dobra. Ez egy kisebb dob, fémből van a teste, szebben csillog-villog. Meg szeretném mutatni, hogy mitől van ilyen recsegős, ilyen érdes hangja. Erre majd visszatérünk. Sőt, hú, ez is mindig nagyon izgatott, mert hogyha egy körülnézek, akkor mindenféle ilyen verők, meg kütyülékek vannak. Ezekről is majd fogok beszélni. Szóval ez a dob, illetve a dobról mindenkinek ugye az a vélemény, hogy ráütünk, és szól, ennyit tud. Na most, a hangja az attól is lesz másabb, hogy itt látható ez a szerkezet. Egy húr van itt alul, a rezonátor bőrön, és hogyha én ezt fölkapcsolom, ezt a titkos kapcsolót, ezzel a karral, ennek a karnak a segítségével, akkor ez a húr itt alul hozzáér, lehet is hallani a hangját, és ettől lesz ilyen recsegős hangja. Általában ilyenkor mindig megkérdezik, és szokták látni tévében is, hogy miért fogom így a dobverőt. Ilyen hát nem szimmetrikusan, úgy is hívják, hogy aszimmetrikus verőfogás, mert általában ugye úgy szoktuk, mint a kalapácsot, hogyha egyik kézbe így fogjuk meg a másikba, és akkor ez így szimmetrikus. Én valahogy mindig ilyen furcsán szoktam ezt megfogni. Hát ez ilyen tradicionális verőfogásnak hívják, és folytatom a katona történetet. A katonák régen ugye nem egy ilyen állványon volt nekik a hangszerük, hanem meneteltek a hadsereggel együtt. Valami ilyesmi dob volt, ha ezt látjátok. Igen, megpróbálom valahogy föltenni, mintha masíroznék. És ez úgy szólalt meg a hangszer, hogy ment a sereggel együtt. Látjátok, ennek már más a színe, más a mérete, sőt, még ilyen csavarok sincsenek rajta, ilyen kötéllel van meghúzva, az állatbőr. Most jött el ez a pillanat, levettem egy ilyen modernebb bőrt is, mert azt szoktuk mondani, hogy a dobon ugye van bőr. Ez is egy bőr, csak ezt műanyagból készítették. Ha megnézitek, akkor ezen a dobfelszerelésen is műanyag bőrök vannak, de régen bizony ilyen állatbőr volt. Megnyúzták a bocit, a nem tudom még milyen, a kecskét, az mindenképpen, és akkor valahogy így tudtak vele masírozni. Na most, hogyha ilyen hosszú dobom van, és itt előttem van, akkor csak így tudok dobolni. Ez hát ilyen elég bénának néz ki, és nem is tudok így dobolni, ennyire hátul van a kezem. Úgyhogy ezt úgy csinálták annak idején, hogy ide oldalra tették a dobot. Na most, így a jobb kezemnek már is jó dolga van, a bal kezemnek viszont ez megint csak ilyen lenne. Ezért találták, hogy megfordítják a kezet. És már is tudnak menetelni. Valahogy így. És ez még csak az egyik hangszer a háromból, amit a dobfelszereléssel kapcsolatban beszerettem volna mutatni, mert hogy, és akkor ez a kis dobom, tehát van egy ilyen pergő hangja, illetve még valami, nem tudom, hogy megfigyeltétek-e. A legelején, mikor megütöttem azt a hatalmas nagy tamtamot, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sokáig szólt. És a fa hangszerek, a bőrös hangszerek, ezek a fém hangszerek között hatalmas különbség van. A fém hangszerek azok általában hosszabban szólnak, az ilyen dobok meg csak így. Úgyhogy múltkor engem eléggé behúztak a csőbe, mert azt mondták, hogy gyártsak egy hosszú hangot, játsszak egy hosszú hangot. Ebből nem tudok hosszú hangot kicsikarni így. Viszont kitaláltak egy olyat, amit úgy hívnak, hogy tremoló, hogy tudok hosszú hangot, és a fúvós hangszereknek tök jó dolguk van, mert csak ennyit csinálnak, hogy és olyan hosszan tartják, amilyen hosszan csak tudják, viszont én ezt nem tudom meghosszítani. Kivéve, hogyha tremolózok. De ez majd egy következő óra anyaga lesz, mert áttérünk a legnagyobb hangszerre, eddig legnagyobb hangszer, és az a nagy szerencsénk, hogy ezt a dobfelszerelést bárhol bemutathattam volna, de az a szerencsém, hogy a 227-es Kocsis Zoltán teremben vagyunk, itt a Kodály Központban, a Pannon Filharmonikusoknak a próbatermében, és ezt a dobfelszerelést mi szét szoktuk bombázni az ütősökkel, amikor klasszikus zenét játszunk, és például ez a itt lent található hatalmas, úgy is hívjuk egyébként, hogy nagy dob, ezt mi kézzel szoktuk megszólaltatni, mondom majd mindjárt a dobfelszereléses verziót is, de itt látható ez a hatalmas nagy, úgy is hívják, hogy nagy dob. Ennek van a leghatalmasabb hártyája, nem tudom, bálnát kellett hozzá megnyúzni, vagy nem tudom, hogy ekkora felületet be tudjunk bőrözni. És akkor megmutatnám a hangját. Egyébként nem tudom, hogy kitaláljátok-e, hogy ez milyen hangot utánoz. Mert mi rengeteg hangot szoktunk utánozni.
Ez szerintem egy bálnának a szívdobogása volt nagyjából. És láttátok, hogy le is fogtam egyébként, meg rá is ütöttem, de van ilyen hosszú hangunk is a nagy dobbal. Ezt pedig úgy oldották meg a dobfelszerelésnél, hogy mivel egyszerű dolgokat játszik a nagy dob, ezért ezt a hangszert elfektették, és ide letettek lábhoz egy pedált, amit lábbal tudok megszólaltatni. Tehát már is a két kezem után jött egy harmadik végtag, az pedig a lábam volt. És a negyedik végtagom, annak is van egy funkciója, ez pedig a cintányér. Itt láthatok rengeteg félefajta cintányért, de az összeütős résztányér, amit szintén a katonai menetben, hiszen folytatom a mesét, a katonaságban nem csak ez a mélyen brummogó hangszer volt, ami a nagy dob, hanem hát általában mindenki cintányának szokta nevezni, de a hivatalos neve résztányér, és mivel a kettőt összeütjük, ezért a leghivatalosabb neve a páros résztányér, és mivel ez is hangos hangszer, viszont magas hangja van, ezért ezt a hármat párosították, ehhez kellett három ember, hogy megszólaltassák, tehát a kisdobot, a nagydobot és a cintányért. És lefogjuk, mert mivel ugye nagyon hosszan csengő fémhangszerről van szó, ezért nagyon sok idő, amíg lecsillapodik a hangja. Na, ennek viszont ugye megint két kéz kell hozzá, és a két kéz helyett van egy darab lábam, egy darab bal láb. Ezzel pedig egy lábcín állvány nevű dolgot voltak kénytelenek megalkotni. Ez pedig úgy néz ki, hogy itt van a két darab cintányérom. Az egyik az alul van fix, a másikat pedig egy pedál segítségével hozzá tudjuk nyomni. És ahogy leraktuk ide a helyére, és rálépek bal lábbal, ezt már is így meg tudom szólaltatni. És ha már itt tartunk, és az alap dolgokat megbeszéltük, ugye a kis dob, a nagy dob és a páros résztányér dolgát, ami itt található a dobfelszerelésben, itt még azért láthatunk egy csomó kütyüt, például ilyen tomtomokat, kisebb dob, nagyobb dob, ugye, mind a macskáknak a kis cica az kisebbet nyávog, a tigris meg mélyebb és hosszabb is leharapja a fejünket, és a cintányérokból is láthatunk olyat, ami nem páros, összeütős, hanem ugyanúgy kézzel, dobverővel meg tudom szólaltatni. Van itt kisebb, nagyobb, ez egy nagyobb. Ez egy nagyon csúnya kínai, borzalmasan fülsüketítő. Aztán van egy olyan cintányér is, amire tettem egy láncot, ettől lesz egy ilyen zizgése. Meg még kisebbek is van. És most jött el az a pillanat, hogy egy picit bemutassam úgy is a hangszert, mert ugye eddig csak a ricsajt hallottuk, hogy a tévhitek azok ilyenek, hogy a dobok mindig hangosak. Hát közben nem. Van egy ilyen verőm, egy picit ilyen szöszös, pomponos, vattapamacsos, filces valami dolog. És bizony ennek a hangszercsoportnak van halkabb verziója is. És ami még a hatalmas nagy királyság, ahova most át fogok menni, az az üsdoboknak a világa. Az az egyik kedvencem. Mert a történetünk ugye innen folytatódik, átültem ide az üsdobokhoz, és ha láttátok, akkor a dobfelszerelést ezekkel a szőrös pompomosokkal szólaltattam meg, ami ugye puha, és puha hangzást is eredményez. Ezt ide föl is akasztom a többihez. Igen, ezt mindig szokták kérdezni, hogy miért kell ennyi botot ide föl akasztani. Hát azért, mert mindegyiknek más hangja van. De a történetünk visszanyúlik a katonasághoz, ahol is, mikor roham volt, mert nem volt elég ez a nagyon-nagyon nagy ricsaj, ezért üsdobokat is alkalmaztak. Ránézésre már is látszik, hogy üst az alja, és ráfeszítettek egy bőrt, ami itt most szintén állatbőr, ez egy ilyen régebbi típusú, és képzeljétek el, hogy a
lovas katonák használták ezt, mégpedig úgy, hogy ültek a nyeregbe, így, majd próbálom megmutatni, itt a lovon, és akkor nyilván ezek kisebb hangszerek is voltak ennél. Az egyik oldalon az egyik dob volt, a másikon a másik. Kéz nélkül nem tudom, hogy hogyan lehetett egyébként lovagolni, biztos ügyesnek kellett lenni, és akkor itt két oldalt szépen ütötték, hogy milyen tempóba vonuljunk a csatába, gyorsabban vagy lassabban esetleg. És most láthatjátok, hogy megint egy ilyen fafejű verőt vettem a kezembe, mert hogy igen, megint kint vagyunk a csatatéren, és ott most megint zajongani kell. Valami ilyesmi volt. Ide közben képzeljünk egy lófejet. Jó? Itt egy ló. Valami ilyesmi volt. Ez szerintem egy ilyen harci felhívás volt, és akkor a szekértől jussunk el a 21. századig, a Ferrariig, mert hogy ugye ahogy modernizálódott az egész világ, úgy modernizálódott a hangszer is. Aztán megint csak ezt szokták külön kérdezni, hogy itt most miért van négy? Miért ekkora? Látszik, hogy üst, ezen már most nem fogom megburítani, de valamelyest azért látszik, hogy ezen pedig műanyagbőr van. Ez megint csak azért jó, hogyha párásodunk, napsüt ránk, akkor a bőr az ugye állandóan mozogni szokott, ez meg nem fog így mozogni nekünk. Ebből a hangszerből viszont négy darab van, már is négy hangot tudok megszólaltatni. Aztán még egy különleges effektusa van ennek a hangszernek. Ez az effektus, ez micsoda? Valamit mindig hallunk, és mondjuk egy zenekarba be tudjuk azonosítani, hogy valaki gitározik, vagy zongorázik, vagy trombitán játszik, de van nekünk egy olyan titkos pedálunk, amivel ezt a bőrt tudjuk feszíteni, vagy nem feszíteni. Ezáltal magasabb lesz a hang, vagy alacsonyabb. És ahogy elkezdtem itt ricsajozni és harsogni ezen a picike hangszeren, itt megint be szeretném mutatni azt, hogy az tévedés, hogy ezen csak hangosan lehet játszani, lehet akár halkabban is. Ehhez már is föl fogok venni egy puhább verőt. Vagy akár egy japán harci jelenetet is előadhatok, amikor kardozás van, és az egyik fél az gyakorlatilag alul marad. És már is átérkeztünk egy következő hangszercsoporthoz, mert eddig ugye dübörögtünk, zajongtunk, vagy olyan hangokat adtunk ki, aminek nincs konkrét hangmagassága, nem lehet vele dallamot játszani, kivéve ezen a modern üsdobon. Most viszont egy olyan szegmenséhez érkeztünk az ütőhangszereknek, ahol bizony dallamot is lehet játszani. Az egyik kedvenc hangszeremet mutatom meg, mert eddig is láthattátok, hogy rengeteg hangszerünk van, és bevallom őszintén, az összes nem fért ide, az időnkben nem is fér bele, hogy az összeset bemutassuk. Mégis az egyik kedvencemet fogom összehasonlítani egy másik kedvencemmel. Ha megnézitek, akkor ez picit azért hasonlít egy zongorára. Van két ilyen hanglapsor. A zongorán ugye ez fehér, ez meg fekete. Aki látott már zongorát, vagy ki tudta próbálni. Nagyjából ugyanúgy is működik, és ugyanúgy vannak ezek a hanglapok föltéve erre a hangszerre, mint a zongorára. És itt láthatjuk a másik hangszert. Addig lehet tippelgetni egyébként, hogy mi lehet a nevük. Lehull majd nem sokára a lepel. Szóval ez a hangszer is ugyanígy ilyen kétsoros parketta sorra rendelkezik. Parketta, már ki is mondtam, a parketta ugye fából van. Bizony ez a hangszer, ez fa hanglapokkal rendelkezik, ez pedig fémmel. Szerintem ezt többen ismeritek, ez a xilofon. És mici mackó?
Elcsúszott a hegyoldalról, mert ezzel is lehet effekteket játszani. Na, de ahogy kitértünk rá, a fa hangszerek általában rövidebb hangúak. Slussz. Ennyi. Viszont, hogyha átfáradok a másik hangszerhez, ő egyébként a xilofon, a xilofát is jelent, és a fon, mint a telefon, a nagy pofon az kivétel. Ez viszont fémből van, ennek vibrafon a neve, meg is fogom mutatni, hogy miért, és majd közelről is megvizsgáljuk ezt a hangszert. Ja, ilyenkor mindig megkérdezik, hogy miért fogok 4 verőt a kezembe. Erről még nem is volt szó szerintem. Hát ez egy elég bonyolult magyarázat lenne, megpróbálom egyszerűen. Azért, mert hogyha csak 2 fogok, akkor 2 hangot tudok egyszerre leütni. Vagy dallamot játszani. Viszont, hogyha 4 fogok meg, akkor már tudok 3 vagy 4 hangot akár egyszerre játszani. Na most azért pillanat, én átvertelek benneteket, ezek rövid hangok. Vége. Azért ilyen rövid, mert ezen a hangszeren van egy filc csík vég, és ez lefogja ezeket a hangszereket. Olyan, mintha a cintányért lefognám, és rövid hangja lenne. Úgyhogy van nekem egy titkos pedálom, ez már a dobfelszerelésnél is volt egy titkos pedál, a Ferrari elnevezésű üsdoboknál is volt egy titkos pedál, bizony itt is van egy titkos pedálom, itt lent látható, általában jobb lábbal szólaltatom meg, vagy mozdítom meg, és ez bizony azt csinálja, hogy a filc csík elmozdul, és a hangszernek hosszú hangja van, vagy a hanglapnak. És hogy miért is hívják ezt vibrafonnak, hát ez egy elektromos hangszer. Így is szól, de hogyha oda a konnektorba bedugom, és elindítok egy ilyen motort, mert van egy titkos motorom is, ez egy ilyen titkos mese most nektek, akkor a motor elkezd forgatni egy ilyen lamellasort, amitől a sima hang helyett ilyen vibráló hangja lesz. Ettől ezért kapta a nevét, hogy vibrafon. És akkor még egyszer egy kollégám megpróbált átvágni, mert azt mondta, hogy játsszak egy hosszú hangot. Mondtam, hogy hát jó. Ez szépen elkezd elhalni. Azt mondta, hogy jó, de hosszabbat. Fú, mondom vele, nem szúrtok ki, elkezdek tremolózni. Akármeddig tudom tartani. De azt mondta, jó, de ne tremolózzak. Úgyhogy hát, ha Ötvös Péter nevét valaki majd megjegyzi, mert ő jutott eszembe, ő is írt olyan dolgokat, amiben közönséges bőgő, vagy cselló, vagy brácsa, vagy hegedű vonót használunk, és ezt ilyen hosszan lehet játszani. Sőt, 2 együtt is lehet. És most át is megyek egy másik hangszerhez, mert ha csak egyetlen egy hanglapot kiválasztunk, vagy egyetlen egy hangszert, annak is millióféle hangja van, és attól függően, hogy ezt hogy szólaltatjuk meg, ezeknek a kombinációi gyakorlatilag ilyen végtelen lehetőségeket hordoznak magukban. Például ezzel a vonóval egy cintányért is meg tudok szólaltatni. Ennek nem volt túl szép hangja, de hogyha máshol fogom le, akkor már felhangjai is szólnak, de ugyanezen az egy darab hangszeren meg tudom mutatni, ugye a dobverőt már ismerjük, és ezzel már hallottuk, hogy milyen hangja van. Ez egy ilyen nagyon, nagyon picike fejű dobverő, és ha most közben keresek egy nagyobb fejű dobverőt, ezzel már is sokkal, sokkal ércesebb és nagyobb hangja van, de van nekünk ilyen különleges dobsöprünk is, aminek van műanyagszálas
meg fémszálas verziója is. Sőt, egy kézzel tudok tremolózni is. Vagy van ilyen, ami hurkapálcából készült. Sokkal finomabb, érzékenyebb hangja van. De aztán fémmel is megüthetjük, fém a fémmel, azért el tudjátok képzelni. Ennek már sokkal ércesebb hangja van. És aztán őt is ismerjük. Csak ezekkel körülbelül 8 teljesen más hangeffektust értem el. És innen térek át az effektusra, mert ugye nálunk a szimfonikus zenekarban a trombitás általában trombitálni szokott, a bőgős általában bőgőzni, viszont amikor mondjuk vannak ilyen filmzenék, vagy ilyen modernebb zenéket játszunk, akkor a hangeffekteket is tőlünk szokták kérni. Például, amikor egy zeneszerző azt mondja, hogy itt most egy virágos réten vagyunk, és mondjuk utánozzunk egy madárfüttyöt, akkor is az ütősöket szokták segítségül hívni. Például. Aztán, amikor jön a Mikulás, akkor is minket szoktak megkérni, hogy imitáljuk a száncsengő hangját. Vagy amikor kell imitálnunk egy ostort, azért nem tudom, hogy ostort látott-e valaki, vagy lovaskocsit, hogy ott hajtják, ez egy nagyon nagy ilyen hosszú bőrdarab, és ütögetni kell, most képzeljétek el, egy szimfonikus zenekarban valakit elkezdene ostorral hadonászni. Úgyhogy mi ezt az effektet, ezt úgy szoktuk megoldani, hogy ez az úgynevezett zenekari ostor, amivel tudjuk magunkat ostorozni. Ezek mind effekt hangszerek. Rengeteg kis kézi ütőhangszerünk van, ezt lehet, hogy még ismeritek, és ez a tamburin, vagy csörgődobnak is hívjuk. Minden hangszert biztos nem fogok tudni bemutatni, de az egyik kedvenc hangszercsoportomat, amit nem szoktunk szimfonikus zenekarban használni, azokból is mutatnék egy párat nektek. Nem tudom, hogy ezt a hangszert ki ismeri, de a zenében meg szoktak szólaltatni, ugye, mint ahogy hallhattuk a madárfüttyöt, meg a kakukkot, különböző természeti jelenségeket, például a szelet, vihart, esőt, ilyesmi dolgokat. Ezt a hangszert úgy hívják, hogy szélgép, és a szelet próbálja imitálni. Ahogy süvít a szél, de egyébként, hogyha már a szélnél tartunk, és orkán erejű viharoknál meg ilyesmin, akkor az esőt is meg tudjuk szólaltatni. Ezzel a hosszúkás hangszerrel, ezzel most még így nem lehet tudni, hogy mit lehet vele kezdeni, de ilyen nagyon-nagyon picike szögecskék állnak ki belőle. Így szabad szemmel nem is látható szerintem. De ha én ezt megforgatom, még az utolsó esőcseppek is hallhatóak lettek. Aztán víz. Mi van vízzel? Vízzel van nekem, a madárfüty volt, hiszen abban víz volt, de van egy óceánom. Még ilyen nagy dolgokat is szoktunk modellezni. Ez pedig egy kicsit olyan dobra hasonlít, ez egy keretdob, ismét a bőrökhöz visszatérünk, ez is állatbőr van. Mind a két oldalán más, picit megfordítom, mert a másik oldalon átlátszó az egész. És ki van feszítve a membrán, hangja is van, viszont csapálygolyók vannak benne, rengeteg. Itt alul láthatóak, most azért jó, hogy alul van, mert hogyha ezt megfordítom, és elkezdem vízszintesbe tenni, akkor az óceánnak, a tengernek a morajlását hivatott ez imitálni. Ez egy elég nagy hullám volt a végére. Szóval ő az óceán dob, amivel az óceánnak a hangját próbáljuk imitálni. És most leülök, mert egy pár olyan hangszert szeretnék még megszólaltatni, ami szintén ütőhangszer,
de egy különleges ütőt szeretnék bemutatni. Mindenkinek van egyébként otthon is, sőt, ez egy mobil ütő, mert itt van mindig nálunk. Bőrös ütő, és ennek is van különböző hangszíne. Hogy ezt milyen hangszeren és hogyan használjuk, az nyilván megint csak az ilyen kombinációs készségnek a teljes kihasználásáról szól. Itt van egy ilyen hangszer, nem tudom, hogy ilyet hallottatok-e már, vagy láttatok-e már. Ezt udunak hívják. Rengeteg sokféle fajta van belőle. Kicsi, nagy, sőt, ezt általában csináltak olyat is régen, Afrikában, de még most is, hogy különböző méretűeket készítenek, és nyilván különböző méret, különböző hang. Ezekből ki tudnak rakni gyakorlatilag ilyen hangsorokat, és nem kézzel szólaltatják meg, hanem egy ilyen légycsapószerű, hát maradjunk a légycsapón, azt mindenki ismeri, azzal szokták itt csapkodni. Viszont, hogyha ennek a hangszernek például kihasználjuk az adottságait, tehát látszik rajta két darab nyílás, reflex nyílás, itt van egy lup, és itt van egy lup, és a hangszerben van valami, mégpedig levegő, és a tenyeremmel, illetve nyomással ki tudom ezeket nyomni. Valahogy így szól ez a hangszer. Tehát ő az udu. Az első olyan ütőhangszer, amit nagyjából kézzel szólaltatok meg, kivéve az esőbót, óceándob, stb., tehát ehhez nem használok eszközt. Amíg hangszert váltok, addig egyébként elmondom, hogy ha jól tudom, akkor még több ilyen kis oktatófilmecske is lesz, más hangszeresek is bemutatják a hangszerüket, ha majd megnézitek, például egy csellista, ugyanúgy, ahogy én is, szépen az ölébe veszi a hangszert, át is tudja ölelni hozzáér. Ha megnézitek a videónak az elejét, akkor mindig egy ilyen pálca, vagy valami bot volt a kezemben, vagy valami ütőhangszer megszólaltatása a szükséges eszköz. Tehát mi nem nagyon tudunk a hangszerünkhöz hozzáérni. Azért is szeretem ezeket a hangszereket, mert ezeket így kézzel lehet megszólaltatni. A másik kedvencem, az hivatalos nevén, csak úgy szoktuk szólítani, hogy hang, így is írják, meg így is mondják állítólag, hogy H-A-N-G. Hát azért hasonlítanak, ez kerámia, ez pedig fém. Itt is van egy ilyen reflex nyílás. Viszont, hát kicsit olyan, mintha UFO így leszállt volna közénk, és ez a steel drumnak egy továbbfejlesztett változataként. Hát nem tudom, annyira nagy butaságot meg nem szeretnék mondani. Ez olyan, mintha kifordítottunk volna egy steel drumot. Steel drum, mindenki meggooglizza, hogy mi is az. Tehát ezt így gyakorlatilag kifordítottuk, és különböző ilyen kis szegmensek, hangok jöttek rajta létre. Ezt is meg tudják szólaltatni verővel, vagy kézzel akár. Hogyha egy lamellofon hangszert is meg tudtok említeni, nekem fogalmam nem volt, hogy mi az a lamellofon hangszer, de a vibrafonhoz vissza tudunk térni, hiszen ott a lamellák forogtak, és biztos csináltatok olyat már az iskolában, hogy nagyon unatkoztatok, főleg matek órán. Én csináltam régen ilyet, volt egy vonalzó, rátettem a padra, és így, hogyha ilyen picike lógott le a padról, akkor elkezdtük pöckögetni, és hangokat adott ki. Minél hosszabb lett, annál mélyebb hangja lett, minél rövidebb, annál magasabb, és így megpróbáltuk eljátszani a boci-boci tarkát, meg stb. Lehet, hogy ez volt az egyik elődje, de Afrikában van egy kalimba nevű hangszer, ez már a modernebb verziója ennek a hangszernek. Csináltak egy olyasmi hangsort belőle, mint a zongora, vagy xilofon, vibrafon. Jobbra-balra rakosgatták ezeket a hosszú és egyre rövidebb hangokat, vagy lamellákat.
És gyakorlatilag ezt képzeljük el, mintha a zongorán meglennének a hangjaink, és ezeknek a kombinációi gyakorlatilag a fantázián szab csak határt, hogy mit tudunk ezzel játszani, plusz, és most jön a nagy plusz, mint az udun, meg a hangon, ezen is vannak reflexnyílások. Van egy ilyen nagyobb, ami látható, meg vannak ilyen titkos nyílások is rajta hátul, szám szerint kettő. Ha helyesen fogjuk meg, akkor megint csak a benne levő levegőt tudjuk szabályozni. És akkor a dallamjátszásának, a ritmusjátszásának és ennek a levegőnek a szabályozásának a kombinációival gyakorlatilag ilyen kisebb alkotásokat is tudunk létrehozni. Még egy csomó hangszert nem mutattam meg nektek, de egyrészt szeretném a PFZ-nek megköszönni, hogy ez a videó létrejöhetett, másrészt meg csak egy jó tanács, hogy szeretném, hogyha sok zenét hallgatnátok, mert ebbe a rohanó világba egy picit így le lehet állni. A másik meg nem tudom, hogy hányan jártok zeneiskolába, ki milyen hangszert próbált már ki, de az én példámból okulva szerintem minél több hangszert próbáljátok ki. Nem muszáj mindenkinek szimfonikus zenekari tag lenni, vagy művésszé válni, de én úgy gondolom, hogy ezek az eszközök, vagy ezek a hangszerek, nevezzük most eszközöknek őket, szerintem egy picit más látásmódot adnak. Úgyhogy keressetek minket, keressétek a zenészeket is, a zenekart is. Még egyszer köszönöm, és próbáljátok ki mindent, hajrá! Sziasztok!